Mészáros Péter szekszárdi borász egy farudra helyezett lábmagasságban tartott gyertyával lépett be a pincébe, a láng nem aludt ki, ami azt jelenti, hogy van elegendő oxigén a pincében. Ha azonban kialudt volna, akkor azonnal el kellett volna hagyni a helyiséget, mert a levegő széndioxid koncentrációja elérte a 14%-ot. Ez pedig eszméletvesztést, fulladásos halált okoz. A köznyelben mustgáznak nevezett anyag valójában széndioxid. A színtelen szagtalan gáz a gyümölcs erjedése során keletkezik. A mészáros pincészetben is odafigyelnek a megelőzésre. Nálunk a borászat az ilyen földfelszíni borászat szellőztetéssel, illetve jelzőberendezéssel. Széndioxid jelzőberendezésünk van, ami hogyha nagy a koncentráció, akkor jelez. De mindenképp mielőtt bemegyünk a borászatba, kinyitjuk az ajtókat, ablakokat, átszellőztetjük legalább egy fél órán keresztül a borászatot, és csak utána lépünk be. Balázs Gábor, a Tolna megyei katasztrófavédelmi igazgatóság igazgatója azt emelte ki, életveszélyes egyedül neki látni a pince padlóján maga tehetetlenül fekvő borász újraélesztésének, kiemelésének. Nagyon sok hőssel van tele az ország temetője. Balázs Gábor hozzátette, a széndioksziddal telített helységbe csak sűrített levegős légzőkészülékben lehet biztonságosan bemenni, ezért aki mosgázzal kapcsolatos balesetet észlel, azonnal hívja a 112-es segélyhívó számot és kérje a tűzoltók segítségét. Ha pedig mégis sikerül biztonságos helyre vinni az eszméletlen személyt, akkor megkezdhető az újraélesztés, aminek a helyes módját a mentősök be is mutatták. Tolna megyében az elmúlt 3 évben 11 mustgázmérgezés történt a mentőszolgálat adatai szerint. Nem mindenki élte túl a mérgezést. Haláleset az elmúlt 3 esztendő tekintetében, ami bizonyítottan mustgázmérgezésre vezethető vissza, az itt Tolna megyében 1, és volt még további 3 olyan haláleset, ahol feltételezhető, hogy szerepet játszott a halálesetben maga a mustgáz. A mérgezés elkerülése érdekében fontos a pincék megfelelő szellőztetése. Ennek érdekében érdemes szellőztető berendezéseket alkalmazni, továbbá felszerelni a pincébe széndioxid koncentrációt mérő gázérzékelő riasztó berendezést.